Ebben a videóban 16 év munkatapasztalatát szeretném megosztani, amelyből 8-at egy nagyvállalatnál töltöttem, további 8-at pedig kisebb startupoknál. Amennyiben pályaválasztás előtt álló programozó vagy, netán évek óta egy multinál gürizel, de nem tudod, mi van a multin túl, vagy ha esetleg eddig csak garázscégeknél dolgoztál, mert valami oknál fogva kerülted a multikat, akkor ez a te videód lehet, mert betekintést nyerhetsz a különböző világokba. Felhívom a figyelmet, hogy mindez az én személyes tapasztalatom, biztos vagyok benne, hogy akik esetleg ismerik a két világot, más tapasztalatokkal rendelkezhetnek, ezért, ami egyébként a videó lényege is lenne, hogyha neked eltérő tapasztalataid vannak, akkor nyugodtan írd le a kommentmezőbe, hiszen az lenne a cél, hogy egy közös networkinget építsünk ki, és mindenki tanuljon valami újat. Szóval lássuk az egyes szempontokat. 11 szempontot szedtem össze, és abból nézzük meg a legelsőt, külön végig fogok menni ezeken, és akkor elmondom, hogy az egyes szempontnak a startup meg a multicég az hogyan felel meg. Az első szempont az a stabilitás. Nekem az a tapasztalatom, hogyha egy multinál elkezdek dolgozni, az akkor akár egy nyugdíjas állás is lehet, hiszen igaz, hogy volt itt egy globális pandémia, ami azért 100 évente egyszer fordul elő, meg igaz, hogy voltak egyéb katasztrófák is, de úgy gondolom, hogyha valaki jól dolgozik, nagyon-nagyon ritka esetben történik meg az, hogy létszám leépítik. Jó, előfordulhat, nálunk is volt ilyen, de hogyha össze kell hasonlítani startup vállalatokkal, akik folyamatosan égetik a pénzt, és gyakorlatilag ott minden hónap ajándék, azért szerintem, én úgy gondolom, meg a tapasztalatomból adódóan is ezt bátran kijelentetem, hogy a multinál a stabilitás az magasabb, mint ha egy startupnál dolgoznál. Tehát, hogyha teljesen kockázatkerülő vagy biztonsági játékot akarsz játszani, akkor a multik lehetnek neked a te választásaid, vagy a te preferenciád. Ezzel szemben, mint említettem, egy startup körülbelül minden hónapban ajándék. Nyilván egy startupnál azért jó, ha rálátsz az anyagi helyzetre, a legtöbb startup égeti a pénzt, valamikor megmondják, hogy még fél évet biztosítanak a befektetők, aztán utána lesz, ami lesz, vagy új pénzösszegeket kapunk, vagy hát lehúzzuk a rolót, vagy eladjuk a vállalatot, vagy valami egyéb dolog történhet. Tehát ez a hónapról hónapra élés, ez a startupoknál sokkal jellemzőbb, mint a multinál, de azt hiszem ezt végigbeszéltük. A következő szempont a fizetés nagysága, ami biztos vagyok benne, hogy országonként, egyénenként, meg cégenként eltér. Nekem az a tapasztalatom, hogy itt Magyarországon külföldi startupoknak dolgozni sokkal jobban megéri, mint egy helyi multinál. Persze, ha te kifogsz egy állást a Google-nél meg a Metánál, akkor ott biztosan garantált a magas fizetés, de ezek elég ritka állások. Ettől függetlenül Magyarországon is vannak olyan nagy cégek leányvállalatai, ami értelemszerűen nem fog neked annyit fizetni, mint mondjuk, ha közvetlen egy amerikai multinak dolgoznál, viszont ha kifogsz startupokat külföldről, amiket azért jóval könnyebb kifogni, mint külföldi nagy multikat, szerintem ott a fizetés az magasabb lehet, legalábbis nálam mindig így volt, drasztikus különbségek voltak a multis fizetés meg a startup fizetések között. Értelemszerűen, ha külföldi startupoknak dolgozol, akkor win-win szituáció áll elő, hiszen téged azért a pénzért ők odakín, mondjuk Angliában vagy Amerikában olcsón dolgoztatnak, tehát nekik te egy igazán jövedelmező programozó vagy, viszont azzal a pénzzel itthon te vagy a kis király. De hangsúlyozom még egyszer, ez a szempont függ a startup lokációjától, meg függ a multi lokációjától. Nekem pont mindig így jött ki, hogy a külföldi startupok azok értelemszerűen jóval magasabb fizetést biztosítottak. Tehát ha mondjuk 10-20 éve nem néztél még körbe, mert mondjuk benne vagy egy multiban, akkor lehet, hogyha körbenézel, így rájössz, hogy hoppá, a piacon te érsz 2-szer vagy 3-szor vagy 5-ször annyit. Következő szempont a cég sikeressége. Ha te egy multinál dolgozol, akkor én úgy érzem, hogy a cég sikeressége nyilván befolyásolja a te jövődet is, de ne olyan nagy mértékben, mint ha egy startupnál dolgoznál, aki mondjuk ott áll a szakadék szélén,
aztán hirtelen beindul a biznisz, megjelenik ez az úgynevezett hockey stick görbe a teljesítményen, meg akár a bevételeken is, és onnantól kezdve, ha már eleve jó kerestél, onnantól kezdve valószínű, hogy még jobban fogsz, mert irgalmatlan sok pénz fog beáramlani abba a cégbe, és mivel kis garázscégről van szó, kis startupról, ezért értelemszerűen a pénznek nagyobb hányadát tudod kihasítani, mint ha te lennél a 20 000. dolgozó egy multinál. És ez pszichésen is hathat rád olyan módon, hogy még egy multinál annyira nem érdekel, hogy mi van a céggel, mert most egy hatalmas, több milliárd market kapitalizációjú vállalat, több milliárd dolláros nem fog csődbe menni holnap után, tehát annyira a sikerességétől nem függsz, nem úgy, mint egy startupétól. Így egy kicsit úgy érzed, hogy az a cég, az a startup a tiéd is, mert sokkal nagyobb befolyást, sokkal nagyobb hatást, impactet érhetsz el a vállalat sikerességében azáltal, hogy ha mondjuk jól dolgozol. Ettől függetlenül, ha te vagy a 20 000 dolgozóból az egy multinál, és nem csinálsz semmit, csak úgy elébe szólsz, az a cégnek még nem olyan rossz. Észre se fogja venni, csepp a tengerben, maximum, ha a menedzsere részeveszi, akkor kirúg. Fölírtam ide a könyvelést, de már csak azért, mert nagyon sokaknak mumus. Úgy képzeld el, tehát hogyha mondjuk van könyvelőd, meg 1000 éve dolgozol vele, akkor nem is tudod, hogy másnak mennyire rossz az alkalmazotti létből kimozdulni olyan szempontból, hogy azok a félelmek tartják vissza, hogy neki kell csinálni az adóbevallást. Ezt a félelmet pedig nagyon-nagyon jól el lehet oszlani, egyszerűen csak keresni kell egy jó könyvelőt, akár ismeretségi körből, oda kell menni, egyszer beszélgetni vele 1-2 órát, hogy is van az az egész. A könyvelő azért kell nyilván, mert ha szerencséd van külföldi startuphoz, és mondjuk nem a lokál, a helyi startup fog veled szerződni, és állományba venni, tehát alkalmazottként foglalkoztatni, akkor te ugye külföldön nem dolgozhatsz alkalmazónként, mindenképpen valamilyen egyéni vállalkozó formát, netán Kft-t kell csinálnod, vagy bármi mást. Az elsőre elrettentő lehet, és sokan én ismerek embereket, akik ez miatt sem akartak kilépni a multivilágból, mert hogy az tök bonyolult. De neked programozóként nem kell ezzel foglalkoznod, le kell delegálnod a feladatot egy megbízható könyvelőnek, és meg is van oldva a probléma. Persze idővel te is rá fogsz látni az egyes dolgokra, de tán, hogyha kicsit bizalmatlan vagy, bár akkor eleve nem érdemes azzal a könyvelővel foglalkoznod, akiben nem bízol, ellenőrizheted a munkáját, meg egy idő után úgyis ragad rád tudás, tehát ez ne legyen a visszatartó tényező, hogyha mondjuk külföldi munkát kell vállalni. Networking. A multinál nagyon jól lehet networkölni. Miért? Mert több ezen dolgoznak benne. Főleg, ha be kell járni irodában. Az irodákban az ilyen kávészünetek, meg egyéb csapatépítő dolgok, vagy egyszerűen csak a folyosón egymásnak köszönés hozza magával azt a lehetőséget, hogy te networkingelj. Ez nem azt jelenti, hogy mindenkivel kényszeres small talkokat kell folytatni, hanem inkább azt, hogy minél több embert ismersz a szakmán belül, annál inkább nagyobb lesz a befolyásod, az influenced. Például, ha munkát kell keresned, és ismersz már 50 programozót, akik különböző helyeken dolgoznak, akkor nem kell a CV-det ismeretlen random helyekre beküldened, mert először majd így szétnézel, körbekérdezel az ismerőseid között, hogy mi a helyzet náluk, be tudnak-e ajánlani, akkor már lesz egy kis protekciót. Tehát a network építés az iszonyatosan fontos. Ezt minél előbb el kell kezdeni, nem csak programozás tekintetében, mindenhol, mert a kapcsolati tőke az felbecsülhetetlen erejű. Na most, ha egy multinál dolgozol, és netán irodába is bejársz, ha nem, akkor is megvan az esélye, hogy sokkal több emberrel fogsz beszélni, találkozni, mint egy startupnál, de lehet, hogy éppen a networkingedet az a startupban dolgozó 5-6-7-8 ember fogja megszínesíteni, mert az ő tudásuk mondjuk sokkal jobb, mint az 1000 jelentéktelen a multinál, de ha a nagyszámok törvényét követjük, akkor a multinál azért jóval nagyobb hálózatot ki lehet építeni, ami nem hátrány.
CV a következő pont. Hát lehet, hogyha van egy 10 éves programozói pályafutásod, amiben mindenféle mucsaröcsögi BT meg KFT szerepel, akinek a nevéről még soha senki nem hallott, akkor lehet, hogy nem áll olyan jól, mintha mondjuk ott lenne 5 év egyik multi, 5 év másik multi, akinek a nevét úgy ismerik mondjuk a szakmán belül. Tehát ez is megfontolandó, hogy mennyire színesítik ezek a vállalatok a szakmai önéletrajzodat. Az én esetemben mondjuk egész jó, mert van benne neve sincs startup, meg van benne nagy multi is, úgyhogy kb. Színesnek mondhatom. Nyilván nem ez a legelső szempont, nem erre gondol mindenki a szakmán belül, hogy legyen minél szebb az önéletrajzom, és akkor az lesz a karrier csúcsa, de szerintem mindenképpen jó, hogyha figyelembe veszed ezt is. Nem beszélve arról, hogyha mindenféle csődszélén álló kisebb startupnál dolgozol, amelyek évenként mennek csődbe, aztán egy év után lesz fél év vagy egy év üres járatod, akkor az életrajzban is ott lesznek azok a megszaggatott évek, és akkor majd a munkáltató megkérdi felvételinél, hogy hát azok az évek mik. Azok nem néznek ki olyan jól. Tehát mondjuk ott van egy 8 éved vagy 10 éved a multinál, akkor mondhatják azt, hogy igen, benned van lojalitás, benned bízunk, téged fölveszünk, hiszen látjuk, hogy ennél a nagy cégnél dolgoztál ilyen sokáig, és nem untad meg, nem léptél ki, tök jó, lojális vagy. Szabad kéz bürokrácia, hát ez a multinál nagyon-nagyon rossz. Hogyha te olyan programozó vagy, aki utálja a régi kódbázist, utálja azt, hogyha nem upgrade-elhet csak azért, mert ő úgy gondolja, hogy upgrade-elnie kell, utálja azt, hogyha hónapokig kell kérvényezni egy változást, hát akkor a multinál ezt nagyon fogja még jobban utálni. Startupnál kiélheted a fantáziádat. Általában nekem az a tapasztalatom, hogy a kisvállalkozó nem fogja megmondani neked a tech stacket, a technológiát, hogy mibe dolgoz. Nagyon sok esetben a nulláról kell elkezdened egy projektet. Ezt a multinál dolgozók nem is tudják elképzelni, hogy milyen nulláról fölhúzni valamit, mert a multinál már ott vannak a késztermékek, ott vannak a 20 éves, komplex, robusztus rendszerek, amelyeket a legtöbb esetben hát nem update-elgetnek, vagy jócskán le vannak maradva mondjuk néhány évvel. Biztos van kivétel, de ha te egy startupnál dolgozol, ott szinte mindig a legfrissebb verziókon vagy, azokba a technológiákba, amiket te választottál. És ha a startup elég kicsi, egy egész applikációra mondjuk te lehetsz az egyetlen ember. Nyilván ez veszélyforrás is a cég szemében, mert ha te lebetegszel, akkor senki nem tud hozzányúlni, de hát ez a startup vibe, ebbe ez benne van, tehát benne van a pakliban. De a multiban nincs ilyen, a multiban minden sokkal lassabb, ott nem a cutting edge technológia uralkodik általában, de mondom, van kivétel, nyilván ott is haladnak, csak megszokott tempóban. De egyébként a legnagyobb multik is, tehát az ilyen Microsoft, Google, meg Amazon, stb. Is 1000 éves kódot használ itt-ott, elég csak fölmenni X-re, rákeresni, és akkor jönnek a panaszkodások. A szoftver, ezek a robusztus szoftverek nagyon komplexek, újraírni őket iszonyat sok idő lenne, iszonyat sok költség, és a meglévőket toldozzák, foltozzák általában. Vagy ha valamit újraírnak, az bizony több éves projekt. Még egy startupban mondjuk megírsz egy appot egy fél év alatt, azt átrefaktorálod egy hónap alatt. Most mondtam valamit. Tehát a szabadkezűség az a startupoknak kedvez, a multinál hát eléggé meg van kötve a kéz. Tanulási lehetőség, igazából mind a két oldalon lehet tanulni, viszont nagyon cég és nagyon projektfüggő, hogy mennyit. Ha te, mint mondtam a startupnál, nulláról húzod fel az alkalmazásokat, akkor baromira sokat fogsz tanulni. De ha nincs fölötted egy mentor, vagy csak egy másik dolgozó, aki abban az alkalmazásba turkál, akkor lehet, hogy te azt hiszed, hogy az alkalmazás tök jó, de senki nem fog code review-zni. Oké, most már az AI tud neked code review-t csinálni, de hogyha többen vagytok egy kódbázisban, akkor egymástól is tudtok tanulni. Viszont
Cserébe kipróbálhatod az új dolgokat, amit a multinál, egy 1000 éves projektnél lehet, hogy sosem fogsz, mert ha bele akarsz tenni mondjuk egy új library-t a kódba, akkor azt 10 Jira ticketen keresztül kell kérvényezni, és 3 hónap után jön a válasz, hogy nem. Úgyhogy a tanulás szempontja az nagyon függ a projekttől, nagyon függ a szituációtól. Lehet tanulni a multinál, lehet tanulni a startupnál, ez szerencse kérdése, tényleg attól függ, hogy mit dob a gép. Termékre gyakorolt hatás, azt hiszem ezt már kitárgyaltuk az előző pontoknál, nyilván egy startupnál sokkal közelebb érzed a terméket magadhoz, sokkal inkább érzed, hogy impacted van a termékre, sokkal inkább érzed azt, hogy a termék sikeressége tőled is függ, még a multinál, ha ellébet szólsz, és tényleg a kirugás szélén táncolsz évekig, vagy jól dolgozol, attól még a $100 milliárd marketkapitalizációs vállalat nem fog jobban vagy rosszabbul menni, mert a teljesítmény ez az csepp a tengerben. Még egy startupnál lehet, hogy csődbe megy minden, ha 2 napig nem tudod mondjuk a hibát kijavítani, ami a vevőket érinti, és 2 napig nem jön bevétel, és 2 nap alatt mindenki rossz review-t ír rólad. Jó, a multinál is előfordulhatnak ilyenek, lásd Cloudflare botrányok mostanában, tehát igen, elromolhat minden, de a Cloudflare ettől még nem ment csődbe, bár a reputációja hát erősen sérült. Egyén érzet, multinál sokszor hallottam azt, hogy itt te csak egy szám vagy, darab, resource, a startupnál meg neved van. Szerintem ez egyébként kultúrától is függ, meg projektől is függ. Én sosem éreztem azt a multinál, hogy egy darab szám lennék, én ott is egyénnek éreztem magam, meg a startupnál is. Ha van egy jó menedzseret, ha van egy jó csapatod, akkor ezt ki lehet küszöbölni. Ha mégis multinál vagy, és úgy érzed, hogy csak egy resource vagy, akkor esetleg beszélj a problémáról. A jó csapatkultúra az legalább olyan fontos, mint a kapcsolati tőke, mint a networking, hiszen a legtöbb idődet a csapattársaiddal töltöd, már hogyha be kell járni, de remote-ban is nagyon sokat beszélgetsz velük, akkor legyen már jó a viszony, legyen már az, hogy ne kelljen utálni mindenkit, érezd már azt, hogy itt fontos vagy. Utolsó szempontnak beírtam a munkaidőt, ez nagyon változó. Én a startupoknál nem tudom, mennyit dolgoztam, mert ugye remote-ba dolgoztam, és megállt az idő. Volt, amikor este is dolgoztam, volt, amikor hétvégén is dolgoztam, valahogy annyira egybefolytak a napok, hogy nem volt vége. Amikor éppen dolgozni kellett, akkor nyomtuk, amikor meg nem kellett, akkor kevésbé nyomtuk. Multinál meg ugye, ha lejár a munkaidő, akkor jó esetben hazamész, és így rá se nézel a gépre utána, hiszen már megbeszéltük, hogy annyira nem viseled szíveden a projektet, mivel nem is érzed annyira, hogy tőled függne a végkimenet. Persze, mit tudom én, ha te vagy ott a head principal staff software engineer, akkor lehet, hogy ez így van, de nagyon sok dolgozó, hát amint hazamegy, már ezzel nem foglalkozik, kiüríti a fejét, stb. Na most ugye a remote meló az kicsit átszabta a határokat, lehetséges, hogy otthon valaki kevesebbet dolgozik, például ugye Elon Musk nem tudja elképzelni, hogy a remote meló az jó lehet, ezért nála be kell járni, strict office policy van, valaki meg pont remote-ba tud jobban dolgozni. Nekem az a tapasztalatom, hogy én kb. Mindenhogy ugyanannyit dolgoztam, de amiket hallottam, azok különbözőek lehetnek. Tehát ez is szinte cég, projekt, csapat, kultúra függő. Úgyhogy ezeket a szempontokat szedtem össze. Biztos vagyok benne, hogy jó néhány dologról lehetne beszélni még. Ha neked van egyéb tapasztalatod, azt nyugodtan írd le kommentbe, alakítsunk ki egy nagy tudásbázist. Ha ez a csatorna túléri az első videót, és folytatódni fog, akkor a cél az lenne, hogy építsük egy olyan programozó közösséget, ami erősíti a magyarországi IT szakemberek
networkingét, kapcsolatát, barátságát, meg ilyesmi. Úgyhogy nem ígérem, hogy lesz folytatás, ez az első videó. Van egyébként egy másik csatornám is, az Irány a Tech, lehet, hogy onnan jöttél már, ott is megnézheted, az egy kicsit más jellegű, ez meg majd kiderül, hogy mi lesz vele a jövőben, fog-e túlélni, vagy sem. Ez olyan kis startup. Na, de elköszönök, iratkozz fel mégis, ha szeretnél, aztán találkozunk legközelebb, minden jót, sziasztok!